kedves nézőket! Innen Somogy szívéből Lukácsi Bélával, a Deseda tározó partján vagyunk még. Egy elég egyedi versenyre jöttünk el itt a Desedára. Jó, nevezzük versenyre, de megbeszéltük amúgy, hogy nem versenyzünk, mert nem verseny, inkább nem mi versenyzünk egymással, hanem A módszerek. a módszerek. Szóval lehet egy kicsit a módszerek csatája, de már hallottam ilyen műsort, úgyhogy mindegy. Tehát a lényeg, kétféle módszert fogunk bemutatni, illetve ezen vita van, hogy csináljuk, de én eldöntöttem gyorsan. Na. Figyelj. Fej vagy írás? Fej vagy írás. Na menjünk oda a hajóhoz és nézzük meg, hogy miről van szó. Na, itt az érvénk, ezt egyelőre leteszem. Szóval az első döntésünk, van itt két fekete bot, akkor legyen ez melyik legyen? Ez a Legyen ez a bot. fej. Ez egy új bot, és már És beszélünk melyik róla. Csalival? Várjál, melyik Csalival, mert nem mindegy. Gyors, el kell döntenünk. Karakteréből adódóan szerintem ő legyen a vertikális peca, és a Tehát vertikális ő bot. a névtelen peca, ez egy tesztbot. De majd beszélünk róla közben, aki Aha. kapja, Igen. akihez jut majd ez a A peca. másik beszélünk meg róla. az már általam bemutatott Arcane, Wizard Arcane. Te meg egy giges karakter, én szerintem így akkor legyen az a plastikos. Várjál, legyen ez az írás akkor. Az az írás, ez Mert a fej. ez már le van írva, hogy mi lenne, ő Igen. meg egy fej, mert ezt nem tudják A fej vagy írás, döntsük el, dobd az Ne érmét, tedd le a botot. akkor ő lesz a fej. Én dobjam? Te dobjad, és Tehát akkor a döntsük el. fej az írás. Ez a fej, az az írás. Igen. Fej. Hát akkor enyém a plastikos peca, tiéd a vertikus peca. Mind a kettő tud eredményes lenni a Desedán, de itt a módszerek csatájába belemegyünk itt a mai napon. Szóval nap végére kiderül, hogy melyik volt az eredményesebb. Tartsatok velünk, mert mind a kettő módszerbe hoztunk újdonságokat. Így van. Akkor hajó le, és jó Indulunk. peca. Hát itt a módszerek csatája ketté osztódott, és ebben a csatában én kaptam ugye az Arcane botot. Az Arcane bottal párosult most egy plastikbotos horgászat és egy plastikos pergetés. Készültem én is mind a kettővel, de így akkor ez lesz a mai napon az enyém. Erről az Arcane botról, amit húztam, azt érdemes tudni, hogy ez egy feszesebb karakter, ténylegesen egy gigesebb karakter, ezért is párosítottuk ezt egy plastikos pecához. Hogy mit is kell róla tudni? Ugye a csillapítása ennek sokkal kisebb, így ehhez a desedai süllőzéshez ez jó választás lesz. Ez egy 210 cm-es bot, 312 g-os osztással, és ténylegesen ehhez az állóvízi süllőzéshez ez a 312 g jó lesz. Mondom is, hogy miért. A miértje egy ízben már be is van csatolva ide az első gyűrűbe. Ugye állóvízi körülmények között ilyen kicsit tömzsibb gumihalakat szoktunk használni, mint ami van itt a kezemben is, ez az első ízben lévő 7 cm-es Power Kick. Tényleg az átlag, amit ilyen állóvízi körülmények között első ízben én felrakok, az mindig ez a 7 centis átlag. Ebből mutatok is egy párat, tényleg itt a kezemben, ezekből a 7 centis gumikból. Lesz benne süllyedő is a mai napon, és lesz benne floating is a mai napon. Amikről még érdemes beszélni ehhez, hogy mire is tűzöm ezt föl. Mivel állóvíz, és elég csendes most a vízünk, így egy ilyen 4-5 g-os egyes méretű horog, ehhez a módszerhez most szerintem elég lesz, de aztán majd látjuk még, elég jó vízünk van most itt a Desedán. Az elmúlt évekhez képest szerintem egy ilyen plusz 20-30 cm vízünk van, viszont ez nem fogja nagyon megváltoztatni itt a tapasztalatot. Szóval ez a 4-5 g-os súly a 7 cm-es plastikhoz az adott egyszer,
És akkor, mivel van még a vízben harcsa, ezért hoztam azért én is nagyobb méretű plastikot. A nagyobb méretű plastik, ez az a 9 és 10 cm közti sáv, amit én be fogok pécézni a mai napon. A víznek az áttetszősége most talán én azt mondom, hogy nem annyira tiszta, inkább koszosnak mondható, emiatt itt az élénkebb színű csalik kerültek a mai napon első ízben a kezembe. Ez pedig az elmúlt évekből hozva ténylegesen a tapasztalatot, ilyen 6-8 grammos jigfejre fogom ezeket majd megtűzdelni. Viszek még majd csavart is a dologba, hogyha nem lesz kapás, de első ízben nekem az a úgymond taktikám, hogy tényleg sima jigfejen megtűzve itt a 7 centis plastikot, majdan, ha olyan pályára érünk, a 9 centis plastikot, tényleg ezt fogom bevetni. A vezetésről majd peca közben mondok egy pár szót, aztán ha nem megy a hal, meg valamit trükközni kell, akkor van még itt a tarsolyban cseburaska és extra jigfej, és akkor trükközünk majd itt a vezetéssel, de első ízben én ennyit gondoltam a plastikos megoldásra, aztán nézzük a vizen a továbbiakat. Én is elmondom a felszerelésemet, mivel nekem ez a vertikális csali jutott, így nekem egy feszesebb bot kell, illetve azt is raktunk ez mellé, a csali mellé, és ez egy kicsit fura lehet így, ha megnézzük ezt a botot, hogy ezen nincs semmi felirat. Nem is véletlen, hiszen ez még egy teszt fázisban lévő bot. A lényege, hogy 100 g alatt van mindegyik darab bot, tehát rendkívül könnyű, könnyed kis bot. Ami a lényeg, amit elmondtunk, hogy egy rendkívül feszes, erős bot, de az a peca közben majd ki fog derülni. Hát mivel ilyen úgymond egyszerű a botom, illetve hát nem is olyan egyszerűen, talán bonyolult is, hiszen nincs is neve neki, ezért sokat nem tudok róla beszélni. Talán annyit azért elmondok, hogy ez a dobósúlya ennek a botnak, ami a kezemben van, 18 g-ig van. Ez ide igazodik is természetesen a használandó csalikhoz. Itt vannak a csalik mellettem. Ez a legújabb csalik, ami itt van. Itt meg is mutatom, hogy körülbelül hogy néz ki. És erről fogok most beszélni, hogy ez mi is a lényege. A vezetési technikáját majd menet közben be fogom mutatni. De a lényeg, hogyha megnézzük ezt a csalit, oldalról egy ilyen, inkább ez a D-vér formára hajaz, szemből pedig, ha megnézzük, akkor ilyen kis pocakos. Ez azért van, hogy ez a pocak idézi azt elő, hogy így jobbra-balra fog billegni nekünk, tehát így szépen vezetni fog. Illetve ami még talán feltűnő lehet rajta, hogy ami itt a kezemben van, ez a darabja neki, például a hasi horog az narancsárga, a hátsó horog meg fekete. Ez nem véletlen, ez így lett kitalálva ez a csali, hogy a csukánál például nagyon sokat tesz hozzá ez a narancsos, pirosas szín, hogyha ezt használjuk. De ha megmutatok egy másik, leginkább kiváló csukás színt, ezt a narancs arany flitterekkel, akkor ezzel látszik, hogy mind a két horog narancssárga, és ez nem véletlen, ezt így találtuk ki, hogy ezen viszont már mind a kettő narancs legyen, hiszen ez a narancs szín ütközzön vissza. A következő, hogy egy másik végletet is elmondjak, van itt egy fekete változat, ez ezüst flitterekkel. Ennél természetesen már nem raktuk ezt a rikító narancs színt rá. Itt maradtak ezek a fekete horgók, amik hát erről is lehetne legendákat mondani, mert ez egy hihetetlen, hegyes, nagyon-nagyon kiváló horog, ami rajta van ezeken a csalikon. Egy ilyen realisztikus szemeket kapott,
amitől nem kell félni, hogy leesik. Nagyon-nagyon sokat húzgáltuk, illetve használtuk ezt a csalit. Sok halat fogtunk vele, és ezek a szemek egy darabnál se történt meg az, hogy leesett volna. Két méretben kapható, tehát látjuk, hogy két különböző méret, ami két különböző grammot is jelent. A nagyobbik méret az 20 grammos, a kisebbik méret pedig 8 grammos. A kezembe, tehát itt is desedán, mind a kettőt tudom használni, hogyha finomabban akarom vezetni, illetve kisebb csalikat akarok prezentálni, akkor használom a 8 grammosat, ellenkező esetben pedig használom a 20 grammos méretet. Kapocsról is mondok egy pár szót, meg kicsit extra tippet mondok, ha úgy tetszik. A lényege az, hogy kapható a piacon többféle kapocs. A lényege persze, hogy erős kapcsot használjunk, ez nagyon lényeges. De szerintem az is nagyon-nagyon fontos, sok esetben, hogy nem jó, ha az a kapocs fényes és megcsillan a csalink előtt. Tehát ezért én mindig, minden esetben fekete színű kapcsot használok, és az nem fogja egyetlen esetben sem zavarni a ragadozókat. Tehát fekete kapocs, és akár egy chartreuse színű csali. Na, megvan itt az első süllő. Elég nagy szél van, és a szöszhelyzet kicsit megnehezíti itt a nyárfaszosz, a pecát és a dzsigezést, de az első süllő a plasztikos variánsra megérkezett. Ahogy mondtam az alapgondolatokban is, amikkel készültem, látjátok, egy 7 cm-es csali gyönyörűen beleállt itt a süllőnek a felső szájába. Szóval ezt a fázisok után, amikor emeltem föl, biztos, hogy akkor csípte meg. Gyönyörű desedai süllő itt az első hal és első kapás után. Bejött a gondolat, és a vezetésről mindjárt mondok majd még egy pár szót, hogy ilyen állóvízi körülmények között tényleg hogyan kezdjetek neki, hogyha ilyen gyönyörű halakat szeretnétek fogni. A vezetésben, ténylegesen az alapvezetésben azt mondom, hogy arra kell figyelni, hogy megfelelő. Az első kulcs fontossága tényező, hogy ténylegesen az adott vízhez és az áramláshoz viszonyítva megfelelő dzsigfejet és dzsig méretet választatok. A dzsig méretet mondom is, hogy mi a lényeg, és miért is raktam én most föl 5 grammos dzsiget. Ugye állóvízen most egy ilyen nádas mentén próbáljuk becsapni a süllőket, és tényleg itt a nádas mentén van egy pici kőszórás. A pici kőszóráson próbálom én itt most elpöcögtetni a 7 cm-es gumihalat, és arra érkezett meg az előző süllő is. Arra kell itt figyelni a vezetésben, és amiatt nem is szabad túlsúlyozni, mert akkor beakadnátok a kövek közé. Itt a lényeg, és mutatom is közben, ahogy bedobjátok a dzsiget, ugye leér az ajzatra. Utána a bot végén, ugye azért kell feszesebb bot, mert a bot végén lehet érezni, mikor így hát úgymond esik az ajzatra, és az ajzatra való leesés után egy ilyen alap fűrészfogas vezetést kell véghez vinni, ez pedig a következő. Ahogy érzitek, hogy lekoppan, az orsóval kettőt beletekertek, így fejbe rakjátok össze, hogy tényleg itt a lekoppanás után fellibben itt a kövek között a plasztik, aztán visszaesik. Fellibben, visszaesik, és ezekben a fellibbenő és leeső fázisokban
tudjuk itt a kövezésen elcsípni a süllőket. Ez egy nagyon alapvezetési mód, és tényleg ez mindennek az alapja, és hogyha nem megfelelő súlyú jigfejet választotok, akkor ugye vagy nagyon lassan hullik, vagy nehezen hullik, hogyha egy ilyen 2 grammal horgásznék, ha pedig 7-8-10 grammot helyeznék föl itt a plastik mögé, akkor pedig nagyon-nagyon gyorsan esne, és a kövek közé beszorulna a csali, így pedig ezzel az 5 grammal itt a kövek között és ezen a 2-2 és feles vizen egy ilyen ténylegesen lassú libegést tudunk így elérni, ami felkelti úgymond a süllőknek a kapásingerét. Tényleg arra kell figyelni, hogy egy ilyen minél élethűbb mozgást tudjunk adni ezeknek a kis plastikoknak, jiggen vagy csebun, így egy fixebb mozgást generálunk jiggen, viszont tényleg a súlyra nagyon fontos figyelni, hogy az a mozgás az megfelelő legyen, és a süllőnek hát úgymond tetsző kivitelű. Szóval figyeljetek a megfelelő vízhez, a megfelelő súly kiválasztására, és akkor meg fognak jönni nektek is ezek a gyönyörű tüskés hátú süllők, akár a desedában, vagy természetesen más állóvízen is. Ha már Dani elmondta, hogy itt ezt a nádas melletti kövezést hogy horgásza meg, akkor azért én is beszélek róla, hogy ezzel a típusú vertikális csalival hogy teszem ezt meg, illetve hogy érdemes egy ilyen csalival meghorgászni ezt a pályát. A lényeg, hogy főleg egy ilyen nagyszerű bottal kiválóan érezzük ennek a csalinak a vezetését. Tehát bepöccintem, belemelek egy picit, tehát ilyen belemelem, hasonlóan úgymond, mint a jigges peca, csak itt én elsősorban bottal dolgozom. Míg a plastikkal horgásznék, akkor orsóval dolgoznák, tehát orsót tekerném. Itt viszont azt teszem meg, hogy kicsit felső dobást teszek most meg, mert a szél azért nem előnyös. Tehát így szépen belemelem, visszasüllyesztem, illetve van olyan is, hogyha már érzem azt az ütemet, hogy mi az, amikor lesüllyed a csalim, előtte egy pillanattal megindítom a csalimat. Amit még esetleg lehet tenni, hogy megfogom, hogyha egy kicsit hosszabbat dobok, egy jó helyre is ved, akkor megfogom és mivel kicsi a víz, leteszem a botspiccet, így folyamatosan elhúzom a csalit. Ez is egy nagyon-nagyon jó szituáció. Úgyhogy ezeket a dolgokat próbálom most itt ezen a helyen, aztán meglátjuk, hogy a plastik, Daninak a plastikja, vagy ez a kicsit agresszívebb vertik válik be a mai napon. Igazán jó ütős kapásom volt. Nem lesz nagy süllő szerintem, de a kapás igazán vehemens volt. Itt a plastik végén. A rázás a fejét ugye érzem. Biztos, hogy nem lesz nagy süllő. Úgy összeszedte magát. És finoman rázza a fejét, mindjárt meg itt látjuk. Hát ilyen tipik tesedei, 30-35 cm közeli, ő hozzá nem is fog kelleni szák. Ugye itt ebből a méretből igazán sok van. Ami érdekes, hogy az előző sütő nem, az igazán más színezettel rendelkezett, sokkal sötétebb volt. De a csalit megmutatjuk. Úgy néz ki, hogy
amit elterveztem, az be is válik. Hát ugye 7 centis plastik miatt ugye ezekkel a kisebb sűrűkkel is találkozhatunk, de a desedában azért vannak szép számmal belőlük, mehet is vissza. Pro tip, hogyha gyengébben eszik a süllő, és a sima jigre tűzött plastikkal nem tudjátok megtalálni itt a halakat. Itt a pro tip nálam, látjátok, a termékek hozzá a kezemben is van, és ehhez kelleni fog egy cseburaska, egy csebuhorog, ami nálam most egy musztát csebu-csebu, egyes méretben, és egy lebegő plastik, ennek mondom is mindjárt az okát, hogy miért kell floating plastik. A kezemben minden alkotóelem megvan, ki is veszek itt egy ilyen musztáthorgot, és ezt első ízben erre a kis sárga színű cseburaskára feltűzöm. Ha ennek a behelyezésével és feltűzésével meg vagyunk, akkor itt ugye ez a nagyméretű karikával ellátott cseburaska horog tökéletesen fog mozgást generálni és mozgást imitálni itt a cseburaska olmunkban, és mindenképp javallatos ezt a módszert lebegő plastikkal használni, és feltűzöm ezt a 7 cm-es zöld Longfly-t, és mondom is, hogy mi ennek az oka. Itt ugye látszik, hogy a megtűzve ez a plastik, hogy ugye úgy képzeljétek el, hogy az ajzaton ez így fog ugye leülni, és a leült cseburaska fölött ugye ennek a nagyméretű karikával ellátott horognak hála, ez ugye egy plusz lebegő leesés után egy plusz lebegést fog imitálni. Emiatt ugye egy sima jiggel, ha leültetitek a süllyedő plastikot, az ugye általában az ajzaton fog ragadni jobban, ez pedig ugye a cseburaska és a nagy karikának hála egy ilyen fentebbi leérkezést fog imitálni, és jobban dolgozik majd itt a farok a plastikon. Emiatt ugye kapástalan időszakokban a sülőnek ez jobban fel tudja néha kelteni az érdeklődését, szóval ezt is érdemes kapástalan időszakokban kipróbálni. Ceburaska, jig horoggal és tényleg lebegő plastikkal. Szóval, ha kapástalan az időszak, próbáljátok ki ezt a módszert is. Ismét bejött a póvertik, és ismét bejött a plastik, meg a jó vezetés, és ki is veszem erre a pillanatra. És ismét egy gyönyörű desedai sárkány a horgon, és a csali. A csalival nem teketóriázott, mert látjátok, torokra vette a gumit. Figyelni kell a vezetésre és a jól megválasztott gramra, és látjátok, az eredmény meg fog jönni. Ez a hely, ahol most vagyunk, egy kicsit laposabb és márgásabb, és itt ahogy elmondtam... Dani! Kapásod van? Aha, hát nem kapásom, halam. Na hát itt a márga, amin horgászunk most, meg is jött Bélának a kapása. Ahogy én el akartam mondani, hogy az 5 grammot akartam már ilyen 4 és 3 gram közé cserélni, de Bélának meg is jött a vertikre a hala. Milyen kapása volt Béla? Hát figyelj, oda koppintott, szerintem jó bent lesz a szájába. Csónak alatt van, ott van. Szuper! És sárgára. Tipik desedai szín. Igen. Na. És mondtam, hogy bent van a szájában, nézd meg. Éppen csak kilátszik. Igen, az új nem, vertik amikor ilyen erőteljesen
oda vár neki, akkor általában már lent van, illetve azért is mondom, mert ez a kisebb méret volt, de jó, ne beszéljek ennyit, mert Igen, ez a 8 grammos. ez is engedjük vissza. Tadadam. Egy csüllő és egy vertikál. Na nézzük. Bármelyik vízen egyébként, nagyon fontos, főleg állóvízen, az, hogy mondjuk, hogyha adott esetben most part mellett vagyunk, és a partot merőlegesen dobjuk, ne csak így tegyük, hanem mondjuk itt 45 fokban, ugyanazt a helyet, ahol sejtjük a halat, vagy tudjuk, hogy ott van, illetve közelebb a parthoz párhuzamosan, és még ráadásul párhuzamosan a másik irányból. Nagyon sokszor előfordult, hogy nem volt kapásunk, másik irányból meg sorra jöttek a halak, úgyhogy ez egy nagyon fontos tanács szerintem. Eddig ez a kisebb volt fönn, úgy gondolom, hogy megpróbálok egy kicsit agresszívebb mozgást ebbe a nyári, illetve nyárias időszakban. Ez a nagyobb 20 g-os méret, meg a úgymond eleve a nagyobb méret, másik meg, hogy agresszívebb a mozgása neki. Tehát ő lesz a következő, akit kipróbálok. Eddig váltogattam, jött egy a 8 g-osra, és most inkább őt fogom erőltetni, ezt a 20 g-os változatot. Itt van, jaj! Egész erőteljes halam van. Azt a mindenit. Ez lehet, hogy jó sillő lesz, Dani. Ahol ez gyönyörűen hajlik ez a bot. Hát is váltom a felkapókat, mert mi lesz ez te? Vagy jó sillő, vagy palin. Brutál kapása volt. Jó, nézd meg. Jaj, ilyenkor mindig, most már kezdek remegni. Harcsa. Harcsa? Kis harcsa szerintem. Harcsa. Aha. Jó, nem brutál harcsa, de... Ne kis harcsa. Ez a... Na, A vertikál. ennyi. És a nagyobb 20 g-os változattal. Eleve tudtam, hogy jó harcsára, de most itt a kamera előtt is bebizonyosodott, hogy a vertikál nem csak sülőre, hanem harcsára is kiváló. Na nézzük. Ebbe az egynapos resedai csali csatába és módszerek csatájába a mai napon ennyi fért bele. Kicsit most már itt a vihar, és abba hagyjuk itt a pecát. Plastik VS vertikális, én azt mondom, hogy mind a kettő igazán eredményes volt, és mind a kettővel szép halakat fogtunk. Én a plastik csalikat váltogatva és azzal horgászva gyönyörű desedai sűrlőket csíptem, kisebb, nagyobb méretben. Béla, te is fogtál a sűrlőt is, viszont nyálkás lett a zsinórod a peca végén. Hát illetve az ujjam is tudna mesélni róla, hogy buta módon belenyúltam, de már annyira megszokta az ember, hogy belenyúl a harcsa szájába, kicsit lehúzta a bőr, de annyi baj legyen, hiszen fogtam harcsát. Pont ez a lényege, hogy sejtettem, illetve tudom már, mert fogtam több harcsát is vele, hát ez a vertikális csali kiváló harcsára is. Azt nem mondom, hogy ő nem, plastik nem, de szerintem kiemelten jó egy ilyen vibráció a harcsára. Egy plusz rezgés. És ami lényeg szerintem, hogy most ma ketten horgáztunk, ha esetleg valaki úgy van, hogy ketten vannak egy csónakban, ajánlom, hogy próbálják ki, hogy az egyik típusú csalival, akár egy ilyen plastik csalival, vagy akár egy ilyen vertikális csalival horgásznak, meglátja, hogy milyen érdekes peca kerekedik ki belőle. Szóval egyezzünk meg most egy döntetlenbe. Döntetlen. És kövére a csatát újra kezdjük, egy másik vízen, egy más szituban. Szóval hát izgalmas lesz szerintem. Izgalmas lesz, a deseda is izgalmas volt, ezt a vizet minden pergető horgásznak nagyon szívesen ajánljuk.
ez egy izgalmas víz szerintem. Szóval következő adásban találkozunk, mindenkinek jó fogást, a viszontlátásra! A viszontlátásra.